करता है, जिंदगी की हर कहानी लिखता है। टाइपराइटर टिप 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 करता है, जिंदगी की हर कहानी लिखता है। टाइपराइटर टिप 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 करता है, जिंदगी की हर कहानी लिखता है। Hello, hello, to Richter. Csaba! Mi van? Nézzük meg az üzemet! Hey, de várjál már! Jó napot! Szép napot! Miben segíthetek? Jöttünk, hogy megnézzük a Richter gyógyszergyárát, úgy tudjuk, hogy itt van. Gyógyszergyár az nincs nagyon messze, csak 6000 km innen. De hol? Kőbánya, Kispesten. De bocsánat, de akkor mi van itt? Itt a hatóanyaggyár van. Hülye gyerek. De hogyha már jöttünk ideig, megnézhetnénk? Hát persze. Szóval akkor mi az a hatóanyag? A gyógyszer többféle anyagból áll, alapvetően a segédanyagokból és a hatóanyagból. A segédanyagok biztosítják, hogy a gyógyszer megfelelő helyen, megfelelő idő alatt, megfelelő módon szívódjon fel az ember szervezetében, illetve hogy fogyasztható legyen. A hatóanyagot pedig úgy kell elképzeljük, mint a koffeint a kávéban. A felébredés élményét azt a koffein biztosítja, de a kávé élményét azt azért maga a kávé együttesen. Itt tehát ugyanaz történik, mint amit mi csináltunk a laborban, csak sokkal nagyobb méretben. Beszerzik ezeket a vegyi anyagokat, aztán elkezdik őket összekeverni. A szomorú malacunkat kezelő gyógyszer összerakása is itt kezdődik, aztán az egész cuccát kerül Magyarországra, és ott építgetik tovább. Most megint beöltöztetnek minket hülyének? Kérlek szépen, a gyógyszergyár az ideális gyógyszergyár. Na, hogy nézek ki? Hát mivel az utóbbi 5 videómból 3-ban pont így néztél ki, már el sem tudlak képzelni enélkül a ruha nélkül. Ugye? Nekem is már hiányzik, amikor le kell venni. Csini vagy? Köszönöm. Ez itt mögöttem a reaktor, ahogy a neve is mutatja, itt történnek a reakciók. Itt keverik, hűtik, fűtik az alapanyagokat. Egyébként ebből több tucat van ebben az üzemben. Aztán az utolsó előtti lépésben jön a steril szűrés, amikor kiszedik mindazt az anyagból, ami nem belevaló. Majd ez itt az utolsó reaktor mögöttem, itt varázsolják kristályos szerkezetűvé az anyagot. Igen, de ez a kristály itt még folyadékban lebeg. Most megnézzük, hogy szedik ki belőle. A folyadék a kristályokban ebben a centrifugában forog. Ez pont úgy működik, mint a mosógép centrifugája. A dob nagyon gyorsan pörög, a vizet kiszorítja oldalt, és benne marad nem a ruha, hanem a kristályok. Amit aztán már itt vezetnek el, összegyűjtik ebbe a hordóba, majd az egészet berakják ebbe a szárítóba, aztán addig szivatják az anyagot, ameddig száraz porszerűvé nem válik. Nem tudom, ez a kis szobában mi történik, de nagyon félelmetesen néz ki. Ráfújnak egy csomó levegőt. Meg akarnak szárítani, de nem vagyok vizes. Na jó, inkább kimegyek. Ez itt mellettem a légsugár malom nevű szerkezet. Ezzel tovább aprítják a kristályokat, és ami ebből kijön, azt már dobozolják, és megy a gyógyszergyárba. Általában Magyarországra, ott teszik hozzá a segédanyagokat, és ott nyeri el végső formáját a gyógyszer. Akkor készen vagyunk, nem? Hát ezek szerint. Mehetünk is haza. Na, végre. Keresek egy csónakot. De már megint?